So dear friends, I am very happy to be here with you for the Roma Pride, Opre Roma. Nagyon örülök, hogy itt lehetek ma veletek a Roma Büszkeség Napján, Opre Roma. Let me start by thanking Yeno and his team and all the ones who have worked with him in order to prepare this mobilization. Thank you very much, Yeno. Hadd kezdjem azzal, hogy megköszönjem Sötét Jenőnek és a többi szervezőnek áldozatos munkájukat, amivel lehetővé tették ezt az eseményt. So we have been mobilized here today, as we have been mobilized all over Europe in various countries for 2 weeks now. Azért gyűltünk ma itt össze, amiért az elmúlt 2 hétben szerte Európában összegyűltünk. The Roma Pride has taken place in France, Franciaországban, in Italy, Olaszországban, in Moldovában, in Macedonia, Macedóniában, in Romania, Romániában, in Bulgáriában, in Czech Republic, Csehországban, in Croatia, Horvátországban, in Ukraine, Ukrajnában, in Koszovóban, in Montenegróban, and soon in Turkey. és hamarosan Törökországban is. And we have been mobilized everywhere for the pride and the respect of dignity of Roma people. Egész Európában a roma emberek méltóságáért, tiszteletéért és büszkeségért állunk ki. Be the Roma Pride, what we are building is a Europe which is based on equality, solidarity and human rights. A Roma Pride-dal olyan Európát építünk, amely a szolidaritásra, egyenlőségre és az emberi jogokra épül. And this is our answer to the rising nationalism, racism and anti-Semitism which is growing all over the continent and especially here in Hungary. Ez a válaszunk a nacionalizmus, a rasszizmus és az antiszemitizmus erősödésére, amely egész Európában, de különösen Magyarországon jellemző. I know that the situation which we have been facing here for years is extremely hard. Tudom, hogy évek óta nagyon nehéz helyzetben vagytok. I know the murders. Tudok a roma gyilkosságokról. I know the discrimination. Az erőszakos rasszizmusról. I know the threats. A fenyegetésekről. I know the marches of the Hungarian born, like in Györgyospata, where I have been sometimes. A magyar gárda masírozásáról. I know the social domination. A társadalmi elnyomásról. I know the geographical segregation. A területi szegregációról. And the denial of the persecution and even of the genocide. És a korábbi üldöztetések és a népirtás letagadásáról. And today, as if these persecutions would never end, I know also the victories of the far right in numerous cities and towns, including places where some of you live. És most úgy tűnik, mintha ezek az üldöztetések soha nem érnének véget. Tudok arról, hogy a Jobbik nyert számos településen, többek közt olyanokon is, ahol néhányatok laknak. And for sure, this situation is terrible and could lead you to fear, to despair, and even to resignation. Ez a helyzet borzasztó, és ez félelemhez, beletörődéshez is vezethet. But I've come here to ask you just one thing. Do not give this victory to the far right. De én most azért vagyok itt, hogy egy egyszerű dolgot kérjek tőletek. Ne engedjétek meg a Jobbiknak és követőiknek, hogy ezt elérjék. Do not abandon. Keep on fighting. We need you to fight here in order to be able to fight elsewhere in Europe. Ne adjátok fel, küzdjetek. Szükségünk van arra, hogy küzdjetek velünk itt és máshol is Európában. I've also come here to tell you one thing. Azért is vagyok itt, hogy elmondjak nektek egy dolgot. That in your fight for equality, jobs and security, you are not alone. Nem vagytok egyedül az egyenlőségért és az igazságért való küzdelemben. The leaders of the LGBT community, of migrant groups, of feminist groups,
who are here today show that fighting against racism and discrimination against Roma people is not only the concern of Roma people, it is a concern of all. Itt vannak velünk az LMBT közösségek, a migráns csoportok, feminista csoportok vezetői, azért, hogy megmutassuk, hogy a rasszizmus és a romák elleni diszkrimináció nem csak a romák ügye, hanem mindannyiunké. I'm here also to tell you very simply that fighting against racism and for democracy in Hungary is not only the concern of the Hungarian minorities, or the Hungarian Roma people, or the Hungarian human rights defenders. It is the concern of all European human rights defenders, whatever their origins, whatever the color of their skins, whatever their citizenship, where they come from. A küzdelem a rasszizmus ellen és a demokráciáért nem csak a magyar romák ügye, vagy a magyarországi kisebbségek ügye, vagy a magyarországi emberi jogi szervezetek ügye, hanem az összes európai emberi jogért elkötelezett ember ügye, akármilyen állampolgárságúak, származásúak is legyenek, akármiben is hisznek, akármilyen bőrszint is legyen. And the far right, Jobbik and their allies, they are nationalists and anti-democrats. We are Democrats, we are universalists, and this is what we fight for. A Jobbik és a követői az emberi jogok ellen vannak, mi viszont az emberi jogokért küzdünk, és az egyenlő jogokért. And in this fight, words are important, but actions are needed. Ebben a küzdelemben a szavak fontosak, de a tettek szükségesek. This is why I'm very proud to announce you today that we will come back, that EGAM will hold a big European gathering with Roma and anti-racist leaders from all over the continent next spring here, to be able to support you and to get mobilized here with you. Ezért büszkén jelentem be nektek, hogy az EGAM vissza fog ide térni. Jövő tavasszal nagy európai gyűlést szervezünk Budapesten, ahol 30 országban lesznek itt antirasszista és roma vezetők. We will not let the far right go on persecuting you. You will fight here, and we will come and support your fight here. Nem hagyjuk, hogy a jobbik és a szélsőségesek küldözzenek bennetek. Küzdeni fogtok, és mi küzdeni fogunk veletek. The persecutions of today are very much linked to the lack of transmission of the memory of the persecutions of the past, including of the genocide. I want to tell you just a few words about Leti. A mostani üldöztetések összefüggnek a múltbéli üldöztetésekkel és azzal, hogy nem emlékezünk meg róluk. Ezért hadd mondjak pár szót Letiről. Leti is a small town in Czech Republic, 1 hour drive from Prague. Leti egy kis falu Csehországban. And in this place, during World War II, there was a concentration camp mainly for Roma people. A második világháború alatt koncentrációs tábor volt Letiben, elsősorban romák számára. Today on the site of this concentration camp, there is no proper memorial. There is a pig farm. Ma nincs emlékhely Letiben, egy disznótelep áll a helyén. Violence against memory echoes very much the violence against individuals today, here and elsewhere in Europe. A múltbéli üldöztetések emlék elleni erőszak a jelenkori üldöztetéseket visszhangozza. This is why we have organized in June with anti-racist and Roma leaders from 20 countries the first European commemorations on the site of Leti in order to pay homage to the victims there. Hogy visszaállítsuk az áldozatok méltóságát és tiszteletét, az első európai megemlékezéseket ezen a helyen tartottuk júliusban antirasszista és roma vezetőkkel. In the coming weeks and months, we will launch a great European mobilization along with elected people, along with members of the European Parliament, along with a lot of activists in order to push the Czech government to remove this big form and to build there a dignified memorial.
A következő hetekben nagy európai kampányt indítunk civil szervezetekkel, aktivistákkal, politikusokkal, hogy nyomást gyakoroljuk a cseh kormányra, hogy eltávolítsa ezt a disznótelepet és emlékművet állítson a helyére. And I count on you for this mobilization, for this initiative, because we need your support. So I count on you to be part of this. Arra biztatlak, hogy csatlakozzatok a kampányhoz, szükségünk van rátok, hogy részt vegyetek benne. Dear friends, at a time when nationalism is rising all over the continent, we have no choice but go on fighting. Kedves barátaim, egy olyan időben, amikor a nacionalizmus erősödik, az egész kontinensen nincs más választásunk, mint szerveződni. Let's think of the children, let's think of the weakest of us. We have responsibilities towards them. Gondoljunk a gyermekeinkre, gondoljunk a leggyengébbekre közülünk, felelősséggel tartozunk értük. So for all these fights, you know that you can count on me, you can count on EGAM, you can count on the European civil society, as I hope and I'm sure that we can count on you. Ebben a küzdelemben számíthatok rám, számíthatok az EGAM-ra, számíthatok az európai civil szervezetekre, ahogy remélem én is számíthatok rátok. Thank you very much for today. Thank you very much for your fight in the coming weeks and months all together. And let's have a good Roma Pride. Opre Roma!